Sziasztok! Mindenekelőtt szeretném nektek megköszönni az egész hétvégi támogatást, ez nagyon sokat jelentett számomra, mind a pályán, mind pedig a pályán kívül. Mint azt tudjátok, a pénteki első szabad edzést azt sikerült megnyernem, azt hiszem körülbelül 8 másodperccel. Aztán a pénteki második szabad edzésen egy második helyet sikerült elérnem, viszont az autóm a szabad edzés végén meghibásodott. Sajnos a váltóval volt valami baj, amit még péntek éjszaka a szerelők szerencsére kicseréltek nekem, amiért természetesen nagyon hálás vagyok, és még egyszer köszönöm nekik. Szombaton reggel, ugye amikor az időmérő kezdődött, akkor hát kicsit féltem, hogy tökéletes lesz az autó, de ki is mentem ugye a pályára. 2 mértkört sikerült mennem, és utána a váltó kinyomott valamilyen simmeringet, és sajnos eleresztette az olajat. Úgyhogy szerencsére meg tudtam állni még időben, így a váltó nem hibásodott meg. Az időmérő után a szerelők szerencsére ezt is megoldották, nekem így el tudtam indulni az első futamon. Igen, még azt hozzáteszem, hogy az időmérőn ugye a 6. helyet sikerült elérnem. Az első versenyen a rajt után egy kicsit visszaestem, kicsit beszorítottak, de szerencsére ezt tudtam orvosolni, és sikerült felérnem a második helyre. Aztán a második futamon, a 3. körben sajnos történt egy nagyobb baleset, 3-an akadtunk össze a 3. kanyar féktávjánál. Itt az én autóm egy kicsit összetört, és sajnos az egyik csapattársam autója is összetört, de megint csak a szerelőknek szeretném megköszönni, amit tettek, mert ezt is sikerült kijavítani. Viszont mivel nem tudtam befejezni a második futamot, így a 3. futamon a 28. helyről kellett rajthoz állnom, ahonnan szerencsésen 19 helyet javítva a 9. helyen tudtam célba érni. Úgyhogy köszönöm szépen nektek a támogatást, sziasztok!